Javában zajlik a toborzás, különleges vendégünk van ma a Katona Dologban. Köszöntöm Önöket a szerkesztő Kovács Klára nevében is, és Faragó Fanni ül itt velem szemben. Köszöntelek szeretettel. Köszöntöm a hallgatókat, és nagyon szépen köszönöm a meghívást. Aki most már új titulussal bővült, amellett, hogy egyébként a HM Zrínyi Nonprofit Kft. Katonai Filmstúdiójának vezető helyettese, műsorvezetője és toborzó kampányoknak az arca, de most már tartalékos hadnagy. Mi a megszólítás ilyenkor így egyébként? Van, pontosan, területvédelmi tartalékos hadnagy. Mert amellett, hogy a kommunikációs területen dolgoztál már, és volt közöd a katonasághoz, úgy döntöttél, hogy akkor te is belépsz, illetve buzdítasz másokat is arra, hogy lépjenek be a honvédségbe. Egy picit ugorjunk vissza, hogy keveredtél egyáltalán az egész közelébe? 8 éve dolgozom a HM Zrínyi Nonprofit Kft-nél, így a katonai sajtónál, szóval nagyon közel voltam mindig is a katonasághoz, a Honvédelmi Minisztérium égisze alatt működő cégnek köszönhetően. Rögtön diploma után itt helyezkedtem el, kommunikáció és médiatudomány szakon végeztem, és rögtön így bele is kerültem a velejébe, vagy hát ugye nagyon közel kerülhettem ehhez a szakmához, és nagyon szaktekinteiektől tanulhattam, és sajátíthattam el a szakma fortéjait. Persze ez egy teljesen új világ volt számomra, hogy a katonaságról és a Magyar Honvédséget népszerűsítsük. Így aztán ezzel a 8 év alatt betekintést nyertem ebbe az életformába, ebbe a családba. Folyamatosan kiképzésekre járhattam, tudósíthattam, protokollrendezvényeken vettem részt, és számos interjút készíthettem hivatásos szerződéses és tartalékos katonákkal is, akik, hogy őszinte legyek, inspiráltak is, hogy esetleg erre a pályára lépjek. A Magyar Honvédség nagyszabású toborzó kampánya aztán végre megadott egy lökést ehhez, és hatalmas megtiszteltetésben volt részem, hogy a kampány arcává tettek, és ez persze rengeteg kihívással is járt számomra. Ami a legérdekesebb, hogy számos eskütéterről is volt szerencsém tudósítani, és abban mindig beleremegtem, és felállt a szőr a hátamon, mert ez egy nagyon-nagyon magasztos pillanat. Így most, hogy előző hét pénteken én is letettem az esküt, nagyon-nagyon különleges volt ezt személyesen is átélni, nem csak tudósítani róla. Ígérem, eljutunk eddig a pontig, amikor te most a minap letetted az esküt, de amikor ugye hát 8 éven keresztül szinte napi szinten kapcsolatban voltál ezzel a világgal, a katonákkal, emlékszem rá, nekem is volt egyébként titulusom ennél a HM Zrínyi Kommunikációs Kft-n, és én is forgattam akkor anyagokat, és egészen elképesztő volt. Egyrészt az, hogy én szembesültem azzal, hogy a katonák milyen szinten jó fejek tudnak lenni, annak ellenére, hogy akkor még, ez 20 évvel ezelőtt volt, nem feltétlen ez a kép volt róluk egyébként a mindennapokban. Másrészt pedig hát olyan dolgokat láthattam riporterként, amit nagyon kevesen, tankokat, A-26-ost, helikoptereket, egészen izgalmas világ volt. Te most az eskütételt emelted ki, de azért nyilván volt olyan izgalmas rész, ami szintén olyan volt, hogy hú, bár csak ezt egyszer kipróbálhatnám. Volt ilyen? Így van, természetesen már talán az első héten volt szerencsém hadihajózni, például a tűzszerész. Az nekem kimaradt, wow. A tűzszerész katonákkal robbantásokon vettem részt, számtalanszor emelkedtem magasba a forgószárnyasokkal és merevszárnyúakkal is. Volt szerencsém missziókba is eljutni, mind Koszovóba, mind Litvániába, ahol a Baltic Air Policing misszió keretében segítettünk Litvánia légtérvédelmében. Sorolhatnám, mert harckocsisztam is, szóval ezek mind-mind olyan élmények, amit ez egy civil munkakör, ugye erre nem nagyon biztosít lehetőséget. Szóval ezek igen olyan élmények, amik egy életre szólnak. Önkéntesnek jelentkeztél. Mit jelent az, hogy valaki önkéntes? Az önkéntes tartalékos szolgálatnak is különböző formái vannak. Vannak önkéntes műveleti tartalékos katonák, vannak önkéntes területvédelmi tartalékosok. Én az utóbbi kategóriába tartozom. Fontos kiemelni, hogy ennek, mivel én is rettentően szeretem a munkámat és az alapbeosztásomat, ezt én nem adnám fel. Viszont ez a szolgálati forma pontosan arra ad lehetőséget az embereknek, akik erre a pályára lépnek, hogy közben megtartsák az eredeti munkájukat és beosztásukat,
és egy bizonyos év aláírását követően, esetemben ez 5 év, le kell szolgálni a vezénylés alapján bizonyos napokat, hónapokat. Ez pedig úgy működik, hogy ilyenkor, miután ezt az alapkiképzést elvégzi valaki, akkor utána felkérés alapján megkeresik a toborzó katonák, illetve megkeresik az adott területvédelmi ezrednek a szakemberei, hogy ilyen jellegű munkáról lenne szó, ekkor meg ekkor tudja elvállalni. Tehát ez egy nagyon rugalmas dolog, akkor tud menni az ember, amikor a munkája is ezt engedi, illetve az időbeosztása, plusz ugye családi elfoglaltságok, tehát nem az van, hogy akkor holnaptól 2 hétig te jössz a határa, és akkor ez fixen így kell lennie. Ez úgy van, hogy 5 év alatt van egy bizonyos időintervallum, amit teljesíteni kell, ez lehet egyszer 1 nap, lehet egyszerre 2 hét, tehát ez ilyen szempontból megkönnyíti az embernek a saját időbeosztásának felépítését. A te esetedben viszonylag könnyű lehet a választ arra, hogy a munkáltató mit szól ehhez, hiszen szinte ott vagy helyben. De mit tudsz azoknak üzenni, akik mondjuk ettől tartanak, hogy nagyon szívesen kipróbálnák ezt, nem tudom, hogy hány napról van szó 5 év alatt, tehát hogy mennyire reális egy normális munkavégzés mellett ezt bevállalni. Hogyan tudod őket buzdítani, vagy mit tudsz nekik mondani, vagy van bármilyen, nem tudom, összeköttetés a munkáltatók és mondjuk a honvédség között? Így van, amikor ez a szolgált megkezdődik, illetve szerződik az ember, akkor nem csak ő, mint magánszemély köt szerződést a Magyar Honvédséggel, hanem a Magyar Honvédség szerződik az ő munkáltatójával is. Tehát ez egy ilyen 3 oldalú szerződésnek minősül végül is. Tehát akkor megoldható. A munkáltató is jól jár. Arról az oldalról is. No, nézzük, hogy működik ez a gyakorlatban. Fanny kitalálta, hogy jó, akkor ennek nekivágok. Ugye a csodálatos toborzó filmedben is látható az, hogy biztatsz erre mindenkit, és elmondod azt, hogy mi minden mellett férhet ez bele az életedbe. Mi az első pont? Hol kell jelentkezni? Hova kell menni? És onnantól kezdve mi történik az emberrel? Az első az, hogyha az ember tájékozódni szeretne, hogy felkeresi az irányasereg.hu weboldalt, itt pedig egy előzetes regisztráció után a toborzó katonák és toborzó személyek felveszik telefonon vele a kapcsolatot. Itt egy nagyon jó képzett szakemberekről beszélünk, akik igazából minden kérdésükre választ adnak az illetőknek, illetve az ország különböző pontján vannak toborzó pontok, ahol szintén, hogyha egy érdeklődő személyesen befárad ezekre a helyekre, ott egy maximális tájékoztatást kap arról, hogy milyen szolgálati formák közül választhat, mi számára a legideálisabb, és akkor ezután elkezdődik egy folyamat, hogyha ő ebbe belevág, itt mondom az anyagi dolgoktól elkezdve a kiképzés idejéről, helyszínéről, mindent maximálisan megtudnak az érdeklődők. Ezt követi majd egy pszichológiai, illetve egy fizikai alkalmassági vizsgát, ez is attól függően, hogy milyen szolgálati formát választ az illető, tehát itt vannak bizonyos bemeneteli követelmények is, ezek mondom szolgálati formáként változnak, és akkor utána nyilvánvalóan az első nagy lépés, a legnagyobb lépés az, amikor ugye a bevonulás pillanatában már az adott alakulatnál, vagy az adott laktanyában előszörölti magára az egyenruhát az illető, és akkor ott elindul ez a gyönyörű folyamat, amit én most magam mögött tudok. No igen, láttam veled egy interjút még ezek előtt az egyik televízióban, és mondtad, hogy hát igen, ezt a pillanatot is nagyon várod, hogy felvedd azt a ruhát, ami egyébként most már rajtad van. Ezt egyébként mindig, amikor hivatalba vagy, akkor hordod? Ilyen alkalmakkor igen, illetve akkor, hogyha valami honvédségi rendezvényre vagyok vezényelve, akkor természetesen viselem, illetve hogyha kamera előtt állok, hogyha forgatunk filmeket, és majd ugye a jövőben, amikor ténylegesen adott beosztásba leszek, és csinálnom kell a feladatomat, amit beszéltünk, ugye, hogy 5 év alatt x időt, akkor természetesen rajtam lesz, sőt, várom is mindig, hogy magamra öltsem, hogy a hölgyeknek is valamit üzenjek, azért baromira megkönnyíti az ember dolgát, hogyha nem kell azon gondolkozni reggel, hogy mit vegyünk fel. Igen, ez is adott. Egy nézőpont lehet, szuper, igen. Igen, de érdekes, hogy amikor először megkaptam az egyenruhát, és már az első napon ugye felvehettem, már rögtön egyfajta magabiztosságot adott nekem, és komolyabb is lettem abban a pillanatban. Tehát nem azt mondom, hogy mint Faragó Fanni, mint a személyiségemet mosná el a különbséget, hogy ez erről szólna, mert ugyanúgy egyén vagyok, de itt már mégiscsak egy olyan családhoz, egy olyan közeghez tartozhatok ezáltal, ami nagyon megköveteli ezt a fegyelmet, és megköveteli azt is, hogy
hogy is fogalmazzak, hogy méltó legyek arra, hogy ezt az egyenruhát viselem, és itt már csapatban gondolkozik az ember, nem feltétlenül egyénként, és mondom, engem, tehát a legnagyobb magabiztosságot adta számomra már az első pillanattól kezdve, és nagyon-nagyon hamar megszoktam. Hogyan zajlik ez az 5 hét? Mi az, amitől előtte mondjuk tartottál? Ennek van azért fizikai része is, meg elméleti része is nyilvánvalóan. Melyik volt mondjuk a legnagyobb kihívás számodra, meg egyáltalán hogyan képzeljük el, egy picit fessed le nekünk. Bementél, megkaptad a gyakorlót, és akkor mondták, hogy Fanni, nem tudom, ilyen komán van-e rögtön megszólítása, vagy nincsen. Ide menjél, oda menjél, elirányítottak. Hányan voltatok egyáltalán? Voltak nők? Ez úgy néz ki, hogy igen, bevonultunk a szakasztársaimmal, megkaptuk az egyenruhát, megkaptuk a rendfokozatunkat. Itt, hogyha valaki nincs visszavezényelve alapkiképzésre, akkor amúgy egységesen mindenki közkatonai rendfokozatot visel. Természetesen az első nap inkább adminisztrációval telt, de már akkor is szakasz alakzatban mentünk ebédelni is, hogy szokjuk már ugye ezt. Illetve utána az első hét az kőkemény elmélettel telt, de már akkor elkezdtük az alaki ismereteket is elsajátítani, hogy hogyan kell alakzatban mozogni, illetve azt, hogy mit követel meg tőlünk az, hogyha egyenruhát viselünk. Az elmélet is húzós, mert ugye, hogyha arra gondolunk, hogy régen sokkal több hétből állt egy ilyen alaki képzés, itt most ugyanazt az ismeretet sajátítjuk el, csak egy sokkal intenzívebb folyamat alatt. Tehát nagyon-nagyon sokrétű volt ez az alapkiképzés, és az ember, hogyha hazaért, teszem azt, délután 4-kor végeztünk, nagyjából mindig voltak persze éjszakában nyúló foglalkozások is a laktanyán kívül, de akkor utána az ember hazaért, megvacsorázott, és akkor igenis, hogyha olyan lelkiismeretes volt, már pedig én elmondhatom ezt a szakasztársaimról, mindenki otthon szépen leült, és akkor igyekezett elsajátítani az elméletben leoktatott ismereteket. Tehát ez nem volt egyszerű. Amit fontos kiemelnem, amit ezt te is említetted az előbb, hogy nagyon komoly hangsúlyt fektettek arra, hogy a fizikai erőllétünket is egyre jobban erősítsék, ugyanis majdnem minden nap katonai testneveléssel indult a napunk, és én, mivel kvázi majdnem, hogy ülő munkát végeztem amúgy az elmúlt 8 évben folyamatosan, és nagyon kevés időm maradt amúgy arra, hogy sportoljak, Ez volt számomra talán az egyik legnagyobb kihívás. Itt nem volt olyan, hogy valaki futás közben, 3,5 kilométer futás közben megáll és leül, mert nem kap levegőt. Itt egységben gondolkoztunk. Itt már az első pillanattól kezdve a szakasztársaim azt mondták, hogyha bárki lemaradt, vagy én lemaradtam, hogy Fanni, gyerünk, húzott magával a csapat, és így egyfajta adrenalin többlet is jött az emberre, hogy már pedig igen, ezt meg kell csinálni. Úgyhogy minden nap így kezdődött, hogy kőkemény katonai tesivel indult a nap, de hát ez amúgy nyilván büszkeséggel is eltöltötte az embert, ahogy véget ért az a testnevelés óra, hogy basszus, megcsináltuk. Szóval itt erre nagy hangsúlyt fektetnek a teljes Magyar Honvédség állományán belül, hogy a katonák fizikai erőlléte olyan legyen, ami méltó egy katonához. Akkor szinte arra is válaszoltál, hogyha jól értem, ez nem bentalvós 5 hét, hanem itt haza lehet járni, hogyha... Így van. Többnyire a munkaidőnk 7:30-kor kezdődött, de természetesen mi már előbb bementünk, mert például ott vettük át az egyenruhánkat, ott volt öltözési lehetőségünk, és akkor utána minden nap vegyesen épült fel gyakorlati foglalkozások és elméleti foglalkozások tekintetében. Elég kevés szünetünk volt, ha elmondhatom, mert az egy ebédszünet nyilván adott volt, de nagyon-nagyon pörgettük ezeket a napokat. Tehát ez nem volt kérdés, mert ugye egy alapszintű tudás elsajátítani 6 hét alatt nem egyszerű, de mégis nagyon sokszínű volt, és nagyon széles körűvé vált a mi tudásunk. Azt mondjuk fontos kiemelnem, hogy én szerencsés helyzetben voltam, mert azért az én kvázi katonai szocializációm ezzel a 8 év alatt elindult, tehát én egy alaptudással felvértezve érkeztem már erre az alapkiképzésre, mert a munkámnak köszönhetően a Magyar Honvédség szinte összes alakulatának feladatrendszerét megismerhettem már, és ebben a közegben éltem a mindennapjaimat, szóval ezek is előnyt is adott számomra, ezt ki is használtam azért, mert ez tényleg az előnyömre vált. De hogy így belegondolok, tényleg ez olyan volt, hogy itt 100%-ig csak erre koncentráltunk a napjainkban, tehát ez megkövetelte ezt, mert ugye időigényes is volt, és agyban is ott kellett lenni.
Mennyire szoktatok össze ez alatt az időszak alatt, hiszen ez egy nagyon intenzív időszak volt. Azt gondolnám, hogy simán lehet, hogy csapattá kovácsolódik egy ilyen egység, vagy mondjuk utána szétszélettek, szétbomlik, és néztek-e rád furcsán, hogy lány vagy, volt-e más nő rajtad kívül? Mi négyen voltunk lányok ebben a szakaszban. Ez már eleve soknak tűnik, nem? 22-en indultunk neki, és akkor abból voltunk négyen lányok. Igen. Azt kell, hogy mondjam, hogy először egy kicsit tartottam attól, amikor megérkeztem első nap, és bevonultunk, hogy na milyen lesz, mert most kvázi teljesen idegenekkel fogok 6 hetet. Nem, de első nap az iskolában, nem? Így tehát, van, hogy így újra élni azt, hogy hoppá. Igen, mondjuk én személyiségemből fakadóan olyan típus vagyok, hogy nagyon könnyen megtalálom a közös hangot és a közös nevezőt az emberekkel, de azért itt mégiscsak az volt bennem, főleg, hogy ugye már a bevonulásomon is kamera vett körbe, hogy ez én valamiért, hogy fogjuk tudni leküzdeni ezeket a dolgokat, és hát tényleg úgy, hogy kvázi mindennapjainkat együtt töltjük korán reggeltől, akár estében nyúlóan, hogy ez hogyan fog alakulni, és érdekes mód, ha visszagondolok most rájuk, nem bajtársakként, nem katonatársakként gondolok rájuk, hanem barátokként, ugyanis rengeteg erőt merítettünk egymásba. És nem csak azt mondom, hogy a kiképzés ideje alatt, mint a foglalkozások ideje alatt volt szükség egymás támogatására, hanem voltak olyanok is közöttünk, akik magánéleti problémákkal küzdöttek, és még ha nem is akart beszélni róla az ember, akkor is láttuk rajta, hogy valami nincsen rendben, és addig mondtuk, hogy beszélj róla, itt vagyunk, csapatban gondolkozunk, egy emberként fogott össze ez a 20-valahány ember, és ez biztos, hogy erőt is adott mindannyiunk számára ahhoz, hogy ezt végigcsináljuk, és most elmondhassuk, hogy igen, mi ezt kibírtuk, és elvégeztük, amit megkövetelt tőlünk a haza. El tudod képzelni, hogy van olyan köztük egyébként, akivel tartod majd a kapcsolatot? Igaz, hogy még csak most pénteken tettük le az esküt előző héten, de már most folyamatosan beszélgetünk, és nyilván meg is ünnepeltük az eskütétel, tehát ezt azért hozzá kell tennem, hogy ott azért volt egy fellélegzés utána és egy ünneplés, de már most tervezünk közös sütögetéseket a nyárra, szóval ez megmaradt, és nagyon szeretnénk ezt fent is tartani. Tudjuk amúgy, hogy van az életben, osztálytársakat szétsodor az élet, barátokat is, költözések, stb., de mi ezt most eléggé elhivatottan és ragaszkodva egymáshoz próbáljuk majd ezt a kapcsolatot megtartani, és mondom, talán életre szóló barátságok is köttettek ezen idő alatt. Hogy zajlott az eskütétel, és akkor eljutunk emő felemelő pontig, amit eddig Fanni 8 éven keresztül csak kívülről nézett, és egyszer csak egy nagyon kemény időszak után teljesítettél, és ott voltál, hogy kell ezt elképzelnünk. Mit éreztél? Az alapkiképzésünk 5. hetében volt egy záróvizsgánk, ez egy járőrvizsga volt, aminél minden tudásról, amit elsajátítottunk, számot kellett adnunk, az egy nagyon kemény nap volt, de az volt kvázi a vizsgánk. Tehát ott véget ért az, amit gyakorlatban kellett tudnunk. És ezt követte a 6. hét, amikor már hétfőn reggel levezényeltek minket Székesfehérvárra, ahol hétfőtől egészen csütörtökig csak az eskütételre készültünk. A díszelgő katonák, a 32. testőrezred katonái voltak azok, akik segítettek minket ebben a felkészülésben, mert kőkemény alakizás ment kora reggeltől késő délutánig, akár tűzött a nap, akár szakadt az eső, mi az alakuló téren készültünk fel arra, hogy kell díszmenetet végrehajtani, illetve az esküt, hogyan mondjuk, hogy zengjen egyszerre az eskü, amikor mondjuk, illetve hát nyilván a koreográfiát is meg kellett tanulnunk. Folyamatosan minden nap amúgy nézegettük is, átlagosan 15 kilométert tettünk wow. meg egy ilyen napon, mert hát azért mégiscsak Székesfehérváron, a főtéren, egy katonavárosban, egy ilyen méltó helyszínen azért itt meg kellett adni a módját, hogy ez olyan is legyen, ahogy kell, illetve a fehér kesztyűnél nem lehet feltűnőbb a világon. Ott, ha az ember már nem úgy tartja az ujjait szorosan egymás mellé fektetve, akkor az már látszik. Itt az egységességre kellett törekednünk, és én úgy gondolom, illetve az előjáróink is, előjárunk visszajelzése alapján, és azt mondták, hogy ez a felkészülés nem volt hiába való, mert gyönyörűen végrehajtottuk a feladatot. Az pedig számomra hatalmas megtiszteltetés volt, hogy én lehettem az eskü előmondója. Nagy feladat volt, nyilvánvalóan izgultam is, de így visszagondolva azt tudom elmondani, hogy ott, abban a pillanatban, abban a közel egy órában, a családtagjaink jelenlétében, előjáróink elé állva, én úgy gondolom, hogy ott egyszerre dobbant a szívünk.
Akkor megjött az az extázis, vagy katarzis, amit egyébként kívülről néztél előtte. Így van. Hogyan tovább? Tovább képzed-e magad? Mik a lehetőségek egyébként? Azt ugye említetted, hogy most 5 éved van arra, hogy mondjuk megtarthatod a munkádat, amit szeret szintén hivatásként, de mégis azért összefügg ezzel az egésszel, amiről beszélgetünk, a Katonai Filmstúdióban dolgozni. Van-e lehetőség arra, hogy tovább képezd magad? Biztosan. Most először is így, hogy még nagyon friss az élmény, szeretnék visszarázódni abba, amiből most ugye az eredeti munkám során kiestem. Vannak ilyen ehhez hasonló felkérések is, mint hogy most itt lehetek, és a személyes tapasztalataim keresztül elárulhatom, és beszélhetek arról, hogy mi vár arra, aki tényleg ezt a szakmát választja. Illetve a toborzásban továbbra is tevékenyen részt veszek, például most pénteken egy kecskeméti gimnáziumban tartatok előadást egy honvédelmi nevelés óra keretében, majd arról, hogy amúgy milyen volt ez az alapkiképzés, és hogy ezzel is betekintést engedjek a fiataloknak abba, hogy mi vár arra, aki magára szeretné ölteni az egyenruhát. Kommunikációs végzettségemhez híven valószínűleg kommunikátori feladatokat fogok ellátni, ugyanúgy, ahogy előző héten, most vasárnap volt a Magyar Honvédség, a Magyar Honvédelem napja alkalmából a Honvédségnek egy nagyszabású családi napja és rendezvénye, ott is moderátori, műsorvezetői feladatokat láttam el, feltételezem pódiumbeszélgetések is várnak majd rám, illetve egy adott országjárás is várható. De egy tartalékos katonának olyan esetőségekre is fel kell készülnie, hogy bár ne adja a jó Isten, de ha esetleg bármilyen katasztrófa helyzet van, árvíz vagy bármi, akkor én ott leszek azok között, a katonák között és társaim között, akik esetleg homokzsákot pakolnak. Tehát itt azért széles körű az, ami úgy várhat ránk tartalékos katonaként is, de úgy gondolom, hogy én tudom, hogy ezzel mit vállaltam, és jó érzés is tenni azért, hogy ezzel is a hazámat szolgáljam. Egyfajta naplót is vezettél, hogyha lehet így fogalmazni, ugye az egész folyamatról. Ezt például tervezett folytatni valahogy, hogy ezekbe a mindennapokba, ezekbe a feladatokba beleláthassunk mi civilek is? Igen, nagyon szeretnénk. A katonai sajtó munkatársai ebben maximálisan támogatnak, illetve a Honvédelmi Minisztérium sajtóosztálya is. Szóval itt nem ért véget. Ez a kezdet volt, ezzel indult, ezzel a 6 héttel, és izgatottan várom, hogy milyen kihívások elé állítanak még, és milyen kihívások várnak rám. Szóval nagyon remélem, hogy továbbra is betekintést nyújthatok az embereknek a mindennapjaimba. Te nem katona generáció gyermeke vagy, bár ugye tudom, hogy van egy nagyon izgalmas vagy vicces kötődésed apukád révén ehhez az egész világhoz. Kérlek, ezt is meséld el, meg azt is, hogy mit szólnak ahhoz barátok például, mert a családod nyilván ezt elfogadja. De nem tudom, hogyha van párod, vagy szerelmed, vagy csak szimplán a baráti köröd, a csajok mondjuk, akikkel összejársz, hogy te ezt csinálod. Már amikor egyáltalán szóba került, hogy lesz egy ilyen, és magamra öltem az egyenruhát, már akkor azért nagyon sokan megkerestek, hogy Fanni, ez tényleg, és tényleg végig fogod csinálni, és hogy fogod bírni, és nem fog hiányozni a munkát, tehát nagyon sok kérdés érkezett hozzám. A szüleim már gyanították, mert amúgy nem egyszer mondtam az elmúlt évek során, hogy végül is nekem van erre lehetőségem, miért ne vágnék bele, tehát én ezt én már fontolgattam. Valahol mindig ott motoszkált bennem már ez a gondolat. Illetve nagypapám, aki a sorkatonai szolgálatát nagyon-nagyon szerette, ő már amikor elkezdtem itt a cégnél dolgozni, már csak azt kérdezgette tőlem, na és mikor látunk már téged egyenruhában? Ez végig kísérte a mindennapjaimat az alapkiképzés alatt is, mert nagypapám már nem lehet köztünk, de biztosan büszke volt, büszke lenne rám, hogyha látna, vagy lát most is onnan föntről. Édesapám révén pedig hát ugye annak idején az Angyal bőrben sorozatot, ha meg kell említenem, mert ott azért az volt a Magyar Honvédség legnagyobb toborzó kampánya végül is, ha lehet így fogalmazni. Úgyhogy a nyomdokaiba léptem én is édesapámnak. Nyilván az egy teljesen más kategória volt, illetve egy más időszak. Igen, aki színművészként volt ennek részese. Így van, a színművészként mamut szerepében. Úgyhogy ezzel, hogyha beszélgettünk a kiképzésről is, vagy erről a toborzó kampányról, akkor ezen mindig mosolygunk, hogy na hát végül is a nyomdokaiba léptem.
léptem, igen. De én nem gondoltam volna, akár 10 évvel ezelőtt sem, hogy a Magyar Honvédség ilyen hangsúlyos részét fogja képezni az életemnek. Tehát egy előrelátóan nem gondoltam volna, hogy én bármikor is egyenruhában ülhetek itt előtted. De egyáltalán nem bántam meg, sőt. No, hát akkor legyen ez a biztató végszó, hogy sőt, Faragó Fanni, tartalékos hadnagy, ez most már a hivatalos megnevezés. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Én köszönöm a meghívást.